húz a papíron egy viszintes vonalat, minden egyes pénzügyi ajánlat és befektetés egy idővonalon értelmezhető. Ami nem értelmezhető egy egyszerű idővonalon, az nem igazi ajánlat. Az egy misztikum, ami 1000 szálból áll, és kalandregényt lehetne belőle írni, de mi rajzolunk egy idővonalat. Úgyhogy a vonal elejére írd oda, tehát fölülre, hogy 43.200 dollár alá, a vonal alá, de szintén a vonal elejére, körülbelül 17 millió forint, 43.200 dollár, ez van a vonal elején. Jó. A vonal végére, a jobb oldalára tegyél egy X-et. Tegyél egy X-et, majd erről később beszélünk. Most egy pár sort felírunk, a vonal alá írunk először. Kérlek, írd a vonal aljára, amit most mondok. Minden nap kamat. Írd föl. Szóval 43.200 dollár, ezt én szerzek neked ennyi pénzt, tehát nem te rakod be, én szerzek ennyi pénzt neked, csak azért mondom, mert magamnak is szereztem. Majd megmutatom a számlámat, rajta van a 43.200 dollár, és szereztem a feleségemnek is, a barátaimnak, gondoltam, hát ha neked is kellene 17 millió úgy, hogy ezt nem kell visszaadni. Jó, aláírunk egy másodikat. Visszaadja a saját kamatából. Ezt érted, ugye? Minden nap kamat visszaadja a saját kamatából. És a harmadik sor, amit az aljára írunk, minden költséget magától kifizet. Oké, megvan most a vonal, tehát vonal fölé is írunk egy fontos dolgot. Írunk fel. Automatikus vesző, semmi dolgod nincs. És az utolsó, amit írunk, 5 éves lekötés. A végén ott van az az X, látod? Arról az X-ről fogunk beszélni a legvégén, de oda nem tudsz írni, mert gondolom már tele van a papír. Na, akkor az aljára írjál oda egy X-et, mert most azt az X-et a vonal végén, azt nagyítjuk ki, szóval csinálj egy ilyen X-et ide alulra a papír aljára, tehát a végén vagyunk a vonalnak az X-nél. Írd oda 43.200 vissza, tehát visszaveszi a pénzt nyilván a befektető, aki hozta, az visszaveszi, 43.200 vissza, és kamat marad 451.000 dollár kb. Körülbelül. Jó, most zárójelben, mert számoljuk át, körülbelül 160 millió forint. Ez a tiéd. Na most figyelj, természet, az jó, nem? Mit adhatnál vissza ebből a pénzből? Megváltozna az életed? Ha lenne 160 millió forint kezedben, egybe, kézbe, változtatna valamit az életedet? Devizahitelt vissza tudnád adni? Ugyanazzal a kocsival járnál, de most 160 millió forint. Na, ez az egész, ez a 160 millió a jövőben, most figyelj, nincs ingyen. Írd fel a vonal elejére oda, tudod, ahol a 43.000. Ahhoz, hogy ezt a 43.200-at meg tudjuk neked szerezni, szükség van egy 100 dolláros pénzbérleti díjra, egy számlanyitási díjra, szerződéskötési díjra. 100 dollárért lehet kibérelni ezt a pénzt, mert utána minden hónapban a saját bérleti díját kifizeti a saját kamatából. Érted? Kell neked az a 160 millió? Van valami egyéb, bármilyen más lehetőség az életedben, hogy 5 éven belül 160 milliót valaki adjon neked úgy, hogy azt nem kell soha visszaadni? 160 millióra van valami komoly, igazi esély? Kell neked az a 43.200 dollár? Elintézzem? Szervusztok, szép estét kell, komolyan mondom, el vagyok ájulva ettől. Olyan jó ezt újra meg újra hallgatni, és újra meg újra megálmodni azt, hogy ez milyen lesz a jövőben, meg azt az érzést újra akarom érni, hogy mekkora mákom ma, hogy ezt én nem hagytam ki. Tehát komolyan mondom, ilyen pici híja volt, hogy azt mondom végleg, hogy nem, és annyira egy évvel ezelőtt, vagy egy évvel és 2 hónappal ezelőtt akkora mesének tűnt ez az egész, amikor először hallottam. Tehát volt más dolog, amivel foglalkozzak, realistább dolgok, amik olyan nagyjából el tudtam jobban képzelni, mint azt, hogy egyszer csak ad valaki nekem 11 vagy 15 millió forintot, ezt ráadásul akár 50 szerződésen keresztül, és ha mindet kihasználok, akkor lesz 1.700.000 dollár a számlámon, amit csak úgy adnak, és az majd nekem kamatozik, és a végén majd úgyis magától visszaadja, az összes kamat az enyém marad, és így tovább, bla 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 bla. Oké, értjük. Hát komolyan mondom, nagymamám sem mondott ennél szebb mesét, de tényleg. Aztán utána egy ismerősöm azt mondta, hogy hát figyelj ide, azért lépek be, mert lehet, hogy ez egy mese, de ilyen szép mesét, ilyen olcsó még nekem nem mondott senki, úgyhogy belépek.
És azóta ez a szlogán van a fejemben, hogy akármennyire is hihetetlenül hangzik, első nekifutásra, talán aki először van itt, vagy másodszor van itt, vagy valakitől hallotta, és feljön egy webinárra, itt még egyszer meghallgatja, szerintem a 10. percben elvesztette a fonalat, mert rengeteg információ van, meg színes képek, de hát azért vagyunk itt a végén, hogy azt mondjuk, hogy képzeld el, ez igaz. Vagy akár igaz is lehet. Vagy a te számodra is kifizethetik. Kifizetik mindenkinek, az azt jelenti, hogy neked is kifizethetik. Mi van, ha kifizetik? Kétféle ember van, aki meghallgatja ezt a prezentációt, így vagy végignézi az idővonalat, lerajzolja ki, elemezgeti, és két gondolat indulhat el. Az egyik irányba, a másik irányba. Az egyik fajta ember azt mondja, mi van, ha ez igaz? Mi van, ha tényleg bejön? Mi van, hogyha ez olyan, mint egy lottó nyeremény, és kötök egy szerződést 5 évre, vagy 3 szerződést, egy 3 éves, egy 5 éves, egy 7 éves? Vagy megcsinálom az 50 szerződést, mert az összességében olyan $4000 körül lehet, és a $4000 az 1,5 millió forint, ez egy garázs árának a negyede, szóval ingatlan szinten sem mérhető, nem olyan sok pénz van, ennyi pénzem. Mi volna, hogyha ide betennék ennyit, kimaxolnám az irodámat, és utána karbatett kézzel végigvárnám. Ha lesz belőle valami, akkor egy életre megoldja nekem meg a családomnak a problémáit, ha nem, akkor meg hát legfeljebb $100, vagy pár $100 nem kell. 98%-a az embereknek úgy kezdi ezt el, hogy ezt egy nagyméretű lottószelvénynek tekinti, ami ha bejön jó, ha nem, hát akkor úgy marad. És akkor mi van? Ez logikus? Jogos, hogy ez így van? Hát hogyne? Hát akkora az ígéret, hogy ezt igazi üzleti ajánlatnak tekinteni az első pillanatban, hát nagyon-nagyon-nagyon felkészült embernek kell lenni. Konkrétan én még egyetlen egyet találkoztam személyesen olyannal itt a Cryptexen belül, aki az első hallásra ezt az ajánlatot üzleti szempontból értékelni tudta volna, viszont a mesevilág szempontjából értékelte, és úgy döntött, hogy sokkal nagyobb a kockázata annak, ha nem vág bele, mint annak, ha belevág. Ugyanis. Gondold csak el. Amíg te nem tudsz erről az ajánlatról semmit, addig semmi gáz, addig éled az életedet nyugodtan. De mikor meghallottad, és végig gondoltad, akkor csak veszteséget választhatsz. Semmi mást. Méghozzá azt a két veszteség közül választhatsz, hogy vagy $100 elindítod, és akkor 3 év múlva, 5 év múlva, ha nem lesz ebből semmi, akkor esetleg vesztettél $100. Oké, ez reális veszély, ugye? Ha nem lesz semmi belőle 3 év, akkor elvesztetted a $100, világos, bólincs, hogy így van. Igaz? Igaz. De egyik veszteség, hogy veszítesz $100. A másik veszteség, hogy nem fizetsz be, és nem fogsz elveszíteni $100. Biztos, de ha 3 vagy 5 év múlva kiderül, tényleg kifizették, annak a másik ismerősnek, vagy aki itt a webináron van, az a 170 millió forintot, akkor azt vesztetted el. Mert nem indítottad el 5 évvel azelőtt. Szóval két veszteségből választasz, vagy $100 veszteséget választasz, vagy 170 milliós veszteséget választasz. És aki ezt idáig átgondolja, ez azt mondja, hogy hát először is Pista mondja nekem, téged most agyonütlek, mert meghívtál engem erre a webinárra. Eddig olyan nyugodt életem volt, de most már valamelyiket választom, és most már azt nem fogom választani, hogy 170 milliót veszítsek, mert ha ez kiderül, a feleségem agyonüt, az biztos. Akkor inkább befizetem a $100, és így kezdődik. Az emberek 98%-ának így kezdődik, nagyjából ezt a gondolatmenettel. Ugye ezt érted? De gondold el, ha te ezt elmondod valaki másnak, na, őt ugyanebben a helyzetbe hozod. És az emberek melyik veszteséget választják szívesebben, a nagyobbat vagy a kisebb? Hát inkább a kisebbet, a kisebb kockázatot. Igaz? Igaz. Na most ez persze nem ezt kommunikáljuk. Csak tudjad, hogy az emberbe ez zajlik le ott a háttérben egy idő után, hogy azt be kéne fizetni, mert ebből lesz valami, és ennek a Szabónak kifizetik, meg annak, aki neked elmondta 5 év múlva, akkor engem megüt a guta, az biztos, ott helyben. Úgyhogy ez a $100 indulás, ez a pár $100 indulás, ez az 5 év múlva történő gutaütésnek a gyógyszere most. Ennyi az ára. Recording in progress. $100. Én szeretem azt gondolni, hogy más jelentősége is van a Cryptex üzlet elindításának. Szóval a Cryptex óramű pontossággal működik, napról napra hozza a kamatot, és minden nap, amikor ránézel az irodádra, ha veszed a fáradtságot, hogy ránézz az irodádra,
Tudod, mit ad neked? Nekem legalábbis a reményt adja. Na figyelj, az emberek jelentős része akár online üzlettel foglalkozik, akár hagyományos vállalkozással, jelenleg nem látja a fényt az alagút végén. Van egy nagy mondás, írt fel, mindenki a saját szintjén nyomorog. Így hangzik a mondás. Mindegy, hogy milyen szinten van az illető, az ott nyomorog, nem tud előrébb jutni, az ajtók zárulnak, mindenfelé a világban, egyre magasabbak az adók, egyre nagyobb az infláció, egyre nagyobb az állami és egyéb beleszólás az életünkben, az ajtók záródnak, és a biztonsági sávot kéretik elhagyni, mint a metrónál. Amikor valakinek nincs egy olyan középtávú reménye, hogy egyik pillanatra a másikra is akár jöhet jobb világ, akkor kezd el lottózni. Mert igazából nem tudja, hogyan lehetne kilábalni a pillanatnyi és egyre kilátástalanabb helyzetből. Persze, tudom, én is voltam hagyományos vállalkozó, ahol volt 170 milliós árbevételem 2008-ban építőipari vállalkozásnál, és fordultam be az utcámba akkora autóval, hogy nem bírtam vele befordulni, és na persze az autónak csak a kilincse volt kifizetve, úgy szólok, az összes többi a banké volt, és a végén azért is lett. Tehát az ilyen típusú státuszszimbólumok általában a mai világban arra valók, hogy az ember egy kicsit nagyképűsködni tudjon a szomszédja előtt, de a valóságban ez talmi dolgok, áldolgok, nem valóság, se kifizetve nincs, nem is a tiéd, ha meg a tiéd, akkor mindent megtesznek, hogy elvegyék tőled, szóval érted ezt a dolgot, ne én tőlem halljad első, neked tudod, milyen a világ, látnod kell ezt. Szóval az emberek nagy része útkeresésben van, az emberek nagy része nem elégedett a helyzetéből, a saját szintjén nyomorog, és stresszben van, és rosszabbnál rosszabb döntéseket hoz a nyomás alatt. Nyomás alatt nem hozunk jó döntéseket. És nem látjuk a fényt az alagút végén, és mindenki beledarálódik a hétköznapjaiba. Mi lenne a vége? Hát rossz döntések, csődbe ment vállalkozások, tönkrement családok, esetleg idő előtti infarktus vagy menedzserbetegségek. Nézz körül a világban. Ez a vége. Ez. És miért? Mert nincs remény, mert nem látja a fényt az alagút végén. Valakinek van egy Cryptex szerződése, $300, 3 év, 5 év, 7 év, annak egy 7. év végén az ígért vége több mint $1.700.000, 3 éves 36.000, aztán 170 millió, aztán $1.300.000. Amikor az embernek van egy ilyenje, akkor bármi történik a világban, bármilyen üzletünk kezd befutcsolni, vagy a vállalkozásunk rosszul menni, mint a katonaságnál, amikor vágtuk a centit, már csak 3 év, ezt kibírjuk, még ezt, meg csak azt, meg amazt, és akkor minden nap ránézek, növekszik a kamat, belépett egy újabb ember, már megint jóváírtak jutalékot, már megint ez, már megint az, de ha nem is csináltam semmit, akkor is látnám, hogy a befektetésem emelkedik. És az alatt az idő alatt, amíg ez történik, amíg történik a befektetés emelkedése, amit más pénzéből csináltunk, nem a sajátunkból, ez alatt az idő alatt egyre nyugodtabb vagyok, a stresszből egyre jobban kijövök, egyre több remény van az életemben, ahogy közeledik az idő, egyre jobb döntéseket tudok hozni, és a nyomás csökken. Az egészség javul, a jó kedv növekszik, reménykedünk, egyre rózsaszínebb a világ, és amikor körülnézel, és azt látod, hogy másoknak nincs ilyen reményteljes lehetősége, mert vagy nagyot kockáztat, mert a saját pénzét rakja bele valamibe, vagy a saját idejét cseszi el valamire, vagy a saját munkáját fekteti bele olyanba, ami messze nem térül meg, te pedig itt ülsz a mobiltelefon weblapja előtt, és azt látod, hogy $43.000 vagy $100.000 naponta kamatozik, és óramű pontosággal működik minden, és minden webináron azt halljuk, hogy ez a jövő, és ez így működik, akkor az életedet átítatja egy másfajta bizonyosság, egy másfajta remény, más döntéseket hozol. Jobb életed lesz, akkor is, ha még nem fizették ki. Nagyon rövid idő elég ahhoz, hogy az ember hozzáállása az élethez megváltozzon, ha minden nap megnézi a webirodáját. Úgyhogy nekem például az az életjavító és jobbító programom, hogy reggel, mikor felkelek, azzal kezdem, hogy abba a pillanatban, hogy kitisztult a tudatom, iszok egy pohár vizet, és megnyitom a Cryptex webirodát, és megnézem Polábost, és felírom, hogy mennyi a napi egyenlegem. Meg minden adatot, ami olyan szép.
És holnap megint felírom, és holnap után megint felírom, és nézegetem a táblázatot egyiket a másik után, és egyre csak több, és több, és több, és tudod, mit csinálok akkor? Megnyugszom. Azt csinálom, amit az emberek nem tudnak megtenni. Én meg tudok nyugodni, és hogy megnyugszom, szebb, jobb, kiegyensúlyozottabb és normálisabb életem van, mintha nem lenne Cryptex szerződés. Ezt érted, miről beszélek? A Cryptex szerződés még ki se fizette, de megjavította az életemet. És ezzel szemben emlékszem, amikor napi kamatozású üzletbe betettem 20 000 dollárt, reggelente aggódással ébredtem, nem reménnyel. Megvan még az üzlet, megvan még az a weblap. Mi lett a 20 000 dollárom? Érted? Mekkora különbség? Reménnyel kelek és fekszek, vagy aggódással kelek és fekszek? Nagy különbség ez? Bólincs, hogy nagy. Mert aki nem érti, vagy nem érzi, vagy nem látja, hogy hogy az élet jobbításunkat a remény adja, a mában, a holnapban, a kapcsolatokban, a házasságunkban, a szeretteinkben, a jövőnkben, a munkánkban, az a remény, ami az emberek nagy részében nincs meg. A Cryptex a remény üzlete. Ezt mondhatja más is magára, csak hogy a más üzleteknél akkor lesz reményed, ha a munkát is belefekteted, hálózatot építesz, szélszes munkát végzel, terméket forgalmazol, embereket hozol, csak akkor van reményed, ha az neked sikeres, ugye? Igen. És éppen ezért más üzleti ajánlatoknál, a Cryptexen kívüli más üzleti ajánlatoknál általában az van, hogy az emberek 99%-a alkalmatlan rá, mert 100 emberből csak egynek van szélszes vénája, egyetlen egy olyan van, aki képes arra, hogy úgy beszéljen, úgy kommunikáljon, hogy csatlakozzanak hozzá tömegek, hogy értékesítse a terméket, és így tovább. Az emberek nagy részének statisztikailag az ilyen típusú üzlet egyszerűen nem való. Nem való és kész. Ennek ellenére ismerek embereket, aki az utolsó falu, utolsó utcájában marinét is belépteti 3 pontért, aki az utolsó pénzét odaadja valami termékcsomagért, és sose lesz belőle gyémánt abba az üzletbe. Igaz? Igaz. Tisztességes az? Nem. Nem az. Szerintem nem az. És az, amikor valaki azt mondja egy másik embernek, hogy vegyél be 10 000 dollárt, vagy 20 000, vagy 30 000, ilyen meg ilyen kriptovalutás kamatra, vagy valamire, mert az halál biztos, hogy az menni fog. Az igaz, az a mondás? Nem igaz. Minden üzlet fölmegy, aztán egy darabig megy, aztán lecseng az ilyen típusú. Lehetséges, hogy bármelyikkel valami baj lesz. Igen, de akkor abban benne van egy élet munkája, 30 000 dollárja, minden megtakarított pénze. Így van? Így. Itt ennél az üzletnél többet hoz, mint azok, többet hoz. Azok, úgyhogy van benne 100 dollár. 100 dollártól nem lesznek az emberek nyomorultak, de ha valaki elveszt 30 000 dollárt, attól az lesz. És te, mint szponzor, ha idehozol valakit, 100 dollárt kockáztat az illető. A te szavad. Ha nagyon nagy ember, akkor 4000 dollárt maximum, és akkor kimaxolta az irodáját. Ettől még nem lesz nyomorult, mert mondom, valakinek a 100 dollár, valakinek a 4000 dollár. Sem sok. De hogyha 30 000 dollárt, vagy 100 000, vagy 50 000 bevágjuk valami kriptóba, aztán az a biznisz, az elszáll, akkor igaz, hogy ő rakta be, igaz, hogy jogilag te támadhatatlan vagy, jogilag. Azonban ahányszor az neved eszébe jut neki, akkor mindig azt fogja gondolni, basszus, amiatt raktam, az az ember mondta, mert azt mondta, azért. Meg valami bűnbak kell, az illető saját magát nem fog, mindig keres valakit, majd te lesz. Ez jó lesz, ahogy így rád nézek, tökéletes vagy bűnbaknak, ugye? Nem voltál még soha? Semmiben? Nem hibáztattak még téged semmiben? Nekem már megmondták azt is, hogy miattad nem lettem gyémánt. Azon miért? Azért, mert egyetlen egy gyémánt lett Magyarországon, és azt a helyet te elfoglaltad. Te szorítottál ki engem a gyémánt pozícióba. Szerinted ez mennyire tudja, hogy működik egy hálózat egy ilyen ember? De ő meg van győződve, hogy én eloroztam előre a gyémánt pozíciót. Mindenki hülye. Igen, mindenki. De te ne legyél az. Oké? Te ne legyél. Amikor meghallod ezt az ajánlatot, 2 lehetőséged van, vagy elfogadod, vagy nem. Melyik veszteséget választod? Én azt javaslom, hogy válaszd annak a veszteségnek a lehetőségét, hogy mi van akkor,
Ha nem jön be, és $100 buktál, ne azt válasz, hogy mi van, hogyha bejön, és én buktam 170 milliót. Na, akkor tényleg meg. Na, én ezért léptem be annak idején. Csak gondoltam, ezt elmondom, ezt a pár gondolatot, és én köszönöm, hogy itt voltál, és meghallgattál ma este. Szervusz, szép estét!